Na sziasztok srácok, én Kristóf vagyok, és ebben azaz Brossing Mapról, és ebben a mai videóban van. Itt van velem Pisti, és nyomjuk az eventet, ugye? Igen, itt vagyok srácok. Külön priváton nyomjuk, csak most így felléptem hozzá. Beköszönjek, hogy sziasztok. Én fuse-olni fogok most, már 4 vérotot be van szépen rakva. Én is. Kristóf, te amúgy mit raktál? Ilyen nótit fogsz, igen, nótit. 4 darabot. Hogy te raktál 4 nótit, vagy ezt hogy szerezted te sok? Mi az a, jött a vonatka, elmentünk a volánnal. Szóval. Mi történt? Merre estél el? Nézd a kapibaraszként. Én vagyok a kapibara, nyomjatok egy lájkot, mert én vagyok a kapibara, jó? Mindegy, én is fellépek a privátomra, srácok. 18 perc, és kezdődik az event. Igen. Nyomjuk. Ja. Beadja a személy a lakkot. A fuse-ra. Hoppá. Mágyban nyomom meg. WRL, be fog jönni a Lost Candies. 500 Robuxért lehet 15 percig lakkot venni. Hogy így nyomod, az be van 4 bérot, ott van, hogy lakk. Tényleg? Tényleg? Most miért nincsen 500 Robuxom, ember? Én nem költenék rá ember. Én költenék, amúgy tényleg, mert fogja adni a Minek ember elmentem? Minimum akkor, amikor most vannak olyan jó bérottaim, hogy amik nem kellenek, csak ilyen... Beleteszem a nótika srácok, vamos. Fuse-ba őket, azt legalább addig veszek egy kis lakkot. Már ma olyan jókat fogunk nyitni, veszegetni fogunk brinyotokat, minden lesz, srácok, vamos lesz. Én nem tudok veszegetni, mert nincs most társam, de a kis alkalommal én nem fogok, mert... Amúgy én sem fogom veszegetni, de amúgy azért vagyok itt. Pisti, azt már mondtam, amúgy, hogy a Stranger Things-ben már az 5. évadnál tartok. Ez igen, tesó. Végre már a vilhajad más. Tudod, mit nyitottam ki Kinder tojásból, srácok? Várj, ezt kivágom, hogy ne hallják a srácok, mert még lesz várjál. Na srácok, itt vagyunk. Na srácok, 12 perc gyerekek. Ja. Nekem 14 percet ír. Nekem... Az idő, várjál, mennyi idő van? Pontosan. Ami mindig a Hunter fontos. De én nem a Huntert nézem, én az idő szerint most, meg a Kalos. Várjál, Pisti. 3 perc. Vagy mi? Ja, 13 perc. Én is mennék meg. Ezt mondom. Én azért mondom, mert idő az pontos, és az 13 perc. Én ezt a mini eventet nézem. Akkor szokott mindig. Ilyen mini event. Ja, igen, azt tudom, azt én is nézem. Ja, az... És itt 11 percet ír már. Tudom, és 12 perc, de... Tudod miért 11 percet ír? De 50 másodperc, szóval az úgy... 12. Srácok, amúgy tudjátok, mit loptam, srácok? Egy kist, a magyar Szila Brainről loptam egy kist, és egy elképesztően Kritotosaurt, szóval ja. És a kis, az nagyon jó volt, hogy kinyitottam, vagy kinyitottam, elloptam. Mennyit termel a kis? 1,7 a Kritotosaur, meg 3,8. 1,7 termel a kis. Ilyen keveset? Hát igen. A Kritosaur meg 3 millió. 8. Hát amúgy. De a kis az akkor is ritkább szerintem. Nem tudom, már nem néztem meg. Pali! Hallod? Lost Candiesre van 47 esélycsik, Noel Csikleterára beletette a Strawberry elefantokat a Pali, vagy mit? A Kalos. Mit rakott bele, nem tudom, valamit belerakott. Mikre van esély? Cookie and Milkire nincs esély. Cookie and Milkire is van esély, meg a Dragonra is.
és ilyen strawberry valamiket rakott be, vagy nem tudom mit rakott be, csak sokkal... Emberek a strawberry-ket hogy gyűjtsünk össze? Tudom. Mondjuk én be se raknám őket. Én sem. Csak a Lost Candies jött belőle neki. Jó, mondjuk az kurva, elnézést. De állj már, beraktam most a strawberry-ket. Nem. Radioaktív La Ginger szekolákat, 600 milliós. Hát ez hülye. Az 4 esély van a Dragonra, arra Dragonra. Pisti, van egy új szánkó, vagy mi ez? 1700 Robuxig meg lehet venni ezt a szánkót. Pisti, meg lehet venni. Pisti, én hónap meg fogom venni. Mit? Hát a shopban nem látod, mit lehet megvenni. A bázis, amilyen jó. 800 izért. Meg fogom venni. De mi ez a szánkó? Az nagyon kemény, ezt a Kalos is használja. De Pisti, én ezt a karácsonyi bázist annyira szeretném. Én ezt meg fogom venni holnap. Az 14 napig van bent. Holnap küldtek a baxot. Vagyis 9000. 9000 forintot. Akkor is jó, mert 14 napig van bent. Ugye, Pityu? Na, Limited time. De miért azt írja, hogy limited time, hogy 10... Ja, hát jó, igaz. Srácok, én ezt úgy meg fogom szerezni, a Pisti is remélem, ugye? nem tudom. Nem. Első bázis ki nem lesz. De az a baj, hogy nem lesz bent amúgy. Lehet, hogy átszkemmelnek. Nem, azt megveszed, és az örökké megmarad, bro. Ja, jó, gondolom. Hát ne szkemmeljen a játék. Ha neked meg lett volna a Halloween-i base, az neked megmaradt volna. Meg az Aqua base is, szóval... Tudom, és ez még bent is van. Örökre benn maradnak ezek a izék, nem? És nekem igen, szerintem. Várjál, itt van még az Aquatic Base, ugye? Nincs. Nem, az nincs már, csak a radioaktív. De ott az ugyanúgy megmarad, hogyha nem váltod át. Én meg fogom venni. Veszek 1700 Robuxot, én megveszem. Goromain dugdung. Na, srácok, amúgy már... Várjál, mindjárt mondom hány perc. 7 perc. 7 perc. Pontos időben 8 vagy 7. Mert nekem 8-at írt a ló, szóval... Ja. Srácok, most komolyan mondom, Pisti, mondd már meg, hogy ezt a karácsonyi bázist. Ezt én örökre meg fogom tartani. Ez a legjobb bázis amúgy most, ami lesz. Médes kalács, ilyen ilyen. Én ezt úgy meg fogom venni hétfőn, srácok. Amúgy kicsit sokba kerül, és nem annyira sokba, de hogy értem. Egy darab festív blokkok ár. Na majd egyszerűen meg kéne vennem a 10.000 Robuxot is, valami, de... Na én azt a 14 napos időt ezt meg fogom venni. Limited bázis, szóval ez nagyon ritka. És ez a Kalosnak is meg lesz. Ember, mik ezek a báziszkinek? Ma báziszkin, ember. Na már csak képzeljétek el. 6 darab perc. Nem, 7. Most ilyen 7 perc, 6 perc, 50 perc. Másodperc, úgy ért. Várjál. Ha ide megyünk, látjátok a szám. Oh, igen, ott van. 5 minit! 5 minit. Látok.
Rolankának szóljam, hogy event le 2 perc múlva gyors. Ezért most bejönnek a Lucky blokkok. Jöjjenek be a Lucky blokkok, légy szíves. Jöjjenek már be a Lucky blokkok. Már volt Jó, de még jöjjön már be Lucky blokk azért, mert 5 mét. Na. Régen egyszer nekem bejöttek. Ha a Hunter kapott Lucky blokkokat, Oh! 4-szeres Lucky, igen. a Hunter kapott Lucky blokkokat, és kinyitotta a Lost Cassidy azt 28 milliósba. Már vannak effektek, tess. De Hunter az hogy kapott? Hát Krypton az szerzi neki a jó cuccokat. Ember, a Lost Mobilist, ami termelt 100 valamennyi milliót, azt a Krypton, azt ingyen adta neki. Ember. Ő neki ezt megszerzi a Krypton, és azt neki adja, bro, ingyen. Mert neki van egy Secret kombinációja. A tikám, nem tudom. De Pisti, ezért már Hunternek kéne adnia egy valamit azért. De Hunter... ő közben ajándékozza a Hunter izével, Robux-szal. Hunter. Jó, Mennyi Robuxol? azt nem tudom, csak annyit, hogy Robux-szal. Amúgy most kéne, mert... Ja, de nem kéne, jó. Nem ott van a töltő? Már bent lesz, srácok, ugye? 3 perc, tessék. 3 perc, srácok. Mondom nektek. Jó, mert... Még tralalita tralala. Szia, apa. Oké. 5,6 change. Ez komoly. Na srácok, 2-3 perc. Pisti, ugye, hogy majd egyszer lesz olyan csatornánk, hogy közös csatornánk, hogy Pisti és Kristóf majd egyszer, régen, nem sok, most, nem most. Igen. És azon majd olyan Csak tartalom... a srácok legyen meg a 100 feliratkozó. 1000, nem amúgy 500. Ne, 100 is jön az új csatorna. De én nem csinálok új csatornát, hanem másik akkuntról csinálok egy csatornát. Tudod, másik folyókot is. De az meg a közös csatornánk lesz, de az én csatornám az ugyanúgy a Brószima Pro lesz. Mi ketten csinálunk egy új csatornát, majd megoldom, nem tudom hogy, de valahogy. És akkor majd nyomjuk a podcasteket, hogy milyen jó a személy, az eventek, meg ilyesmi. Ja, meg podcasteket mondunk néha, meg ilyesmi. Besz lesz. 3 perc. 3 perc. Hát de itt meg már azt írja 1 perc, embő. Hát igen. Nekem is azt írja a Hunter. Na úgy, De ugye a személy mond rossz időket néha. a személy az nem mond rossz idejüket, hát De mert ő kiszokta innen csatornájára, hogy készüljetek, mert 3 perc, az közben 1 perc, az közben már, amikor meg a játékban fent vagyunk, akkor meg kiírja, hogy srácok 3 perc. jó, de azért már mi az a késik a izéből. De hallott hát? Amúgy, most már csak amúgy 2 percnek kéne lennie, mert 2 perc múlva 21:00. Már csak 1 perc. Christmas song. Nagy... De még remélem, hogy akkor nem lesz vége a Stilla Bérotnak. Nem lesz vége, olyan nincsen. Csak elértette a személy, ugye?
Jó, srácok. Az a lényeg, ugye Pisti, hogy ha szerzünk valami jót, akkor lehet trédelek a Pistivel. Meg ha ő is belemegy, ugyebár. De most jól jegyezzétek meg. Látjátok a kacsát a fejem, most hagyom őt beszélni. Na most én vagyok a kacsa, sziasztok! Most annyit fogok nektek mondani, hogy ez a legnagyobb event a világon. És hát nem tudom, hogy jó evente, ilyeneken még nem voltam. A kés a kezembe mű, csak nálatok. Na, sziasztok! Mi van, srácok? Bejön... Nem az. Majdnem. Mármint, bocsánat, ugye? Mi is Zsuka izét. Mária Szami, hogy sziasztok! Igen. Kinyissuk a free spin, srácok. 5-öt kaptunk! Én is 5-öt. Én csak egyet kaptam. A kis akkomon kaptam 5-öt. Most jönnek a lucky blokkok kicsit. Nem. Jó, már megijedtem. Pörgettem ki valamit? Nem. Igen, Christmas base. Aha, azt hittem a bombardíró krokodílóra. Valami jó brainrot. No, majd ez. 6-szoros. Az semmi. Eddig. Srácok, most ez az event jó lesz. Gingerbread. Gingerbread valami. És itt begyűjtjük. És mindjárt spawnorok le nektek egy lucky blokkot. Pár perc múlva. Na most jönni fog mindjárt egy lucky blokk. Na. Elvileg, ha most ezt beklémelem. Igen. Na, most jönni fog egy lucky block. 3, 2, 1. Igen. Jó, goldba jött le. Most ilyen gingerbread fog lejönni majd szerintem. Meg én is leszpórmoltam egyet magamnak, szóval nekem 2 jött. Nekem 2 jött, mert én is leszpórmoltam magamnak egyet. Admin. Nincsen effekt, az a baj. Jönnek az adminok. Ja. Jó, rossz lucky block is jön. Ebből lehet jót nyitni, csak azért amúgy. Mi ez a reindeer-es effekt, vagy mi ez? És mi az effekt, bro? Nem tudom, de... Ja, jó. Semmi, azt jó megcsináltam most. Most mit lehet vele csinálni? Mit kell vele csinálni? Itt van. Fel lehet szállni a izéhez. Az őzikéhez. De mikor? Hogy? Hol van? Mert itt nekem ilyen csomók vannak, azokra nem tudok én rájönni, meg semmi. Nem azokra. Akkor mire lehet rájönni? Itt ahol elmennek a véroktok, itt már ahol a vége van. Ja. Itt találtak ilyen, és ide fel lehet ülni. És akkor oda mit kapsz, hogy mi lesz? És ennek mi az értelme? Meg gyors kinyitom a lucky blokkokat, mert van. Ja, amúgy én is, srácok, gyertek. Gyertek csak. Itt velem. Nézzétek, hogy mit fogok én is nyitni. Nyitom. Semmit. Én nem tudom, mit nyitottam még. Semmi jót. Egy izét. Kárlót. Nem valami jó? Nekem semmi eddig. Nekem nem jött semmi. Semmi jó, semmi bő. Van nekem egy tripló valami 1 milliósba, az nem kell, az a baj.
Jó lett volna, de nem. Milyen jó zeneszál ez a izé, csak az a baj, copyright, ezt le kell vennem. Aha, fuse-asillak, most kell fuse-olni, Pisti. Igen, igen. Jó, gyerekek, jó, gyerek. Most kell fuse-olni. Csak az a baj, hogy ne hamarabb elskippelj, az vége van. Én már megnyomtam. Micsoda? Én nekem még bent sincs a brainrot ember, az a baj. Nekem már bent van. Jó, skippelte. Nem, nekem még nem skippelték, vagy mi. Next time. Következő oldal, gyors. Neked hogy skippelte? Nekem nem skippelte. Nekem bejönne már a legjobb, olyan jó lenne. Csak az a baj nem. Nekem egyből a legszarabb jött. Nyilván, szokásos. Nem aan! Persze, a Lost Candies a faszom Ja, nem. De azért nem áll, Pisti, most na. Letiltsák Jön a meg. vonat, persze! De nem akarok. Nem áll. Most miért? Addigra nem lesz lakunk. Nekünk is fel kell szállni amúgy a vonatra, nem? Most nem muszáj felszállni, vagy muszáj? De én gyors megnyomom. Hogy itt van még egy Lucky Block, azt még kinyitom. Benne jöjjön se. Nem vitt el a vonat! Engem se ez az! Vagyis hát én örülök. De én fel akartam szállni, mert ki tudja, hogy no my present bro mikor jön be. De érted, na most muszáj volt nekem. Most azért nézem, hogy belejön be. Ne jöjjön valami jó brainrot azért. Itt a nóti, az kokofantól nem kell senkinek, ugye srácok? És most ezért be fogom tenni a nótit is. És most jöjjön be. Adrian Phipps ezért a prezente legalább 5 millió egyet termel. Ezek jó esélyek, amúgy nem rosszak. Jönnek a Lucky Blockok. Ok. Osztákó! Oké. Nekem nem skippelte át, az a baj amúgy. Jó, jönnek a Lucky Blockok, srácok, és ezt meg kell venni. Jönnek. Na, ezekből olyan jókat tudunk nyitni, hogy nagyon jó. Csimatakó is ezért jöhet, mert radioaktív. Goldba se rossz, de radioaktív kell. Jó, Fuse Timer, oké. Figyelj, kinyitom belőle Aura Farm. Lost Candies, Pisti! 22 millió Lost Candies! Pisti! Te! Pisti, megáll. Nem hiszed el, ugye? De gyere már, joinolj már, vagyis ne joinolj, de... Tesó, megáll a szívem. Srácok, ez mi? Aura Farm, chat, ekkora Aura Farmot, ott a Lost Candies ember. Ekkora Aura Farmot valaki még látott? Ember! Jó, fellépek a kis akkomom, de nem hiszem el. Jó van, gyere, csak ne lopjál már azért. Mondjuk Persze. tesó, Lost Candies esély. Én te best. Tesó. Én ezt nem hiszem el. 23 millió a papának. De jó. Aha. De. Tesó, és nem hiszi Ne el. lopjál, jó, ne lopjál. Te ne lopjál, tesó. Oké. Tesó. Faszom játék. Veres milyen sékén, kapálsz. Nem látod. Na jövök. Gyere, tesóm. Fogadjuk egy lavakaflesz. Igen. Na jó, GG szép. GG, tesó. A legjobb, ami jöhetett volna belőle. Nóti,
Igen. Tesó, srácok, W. Akkor menjél át gyorsan a te szerveredre. Srácok, W. 10-szeres lak, 23 millió. Los Candice a papához. Na jó, ez az Evena megérte, nem lépek fel semmilyen sima szerverre, mert végem van. Vagy... Srácok, ez mekkora már? Pisti, te megijedte? Izété? Te izété? Elkezd így a Pisti, srácok. Legdurvább, ami jöhetett, ez mekkora óra farmár, srácok. Na, valaki látott ilyen óra farmot? Tőlem. Nem mi? Óra farmed mi. Én vagyok Kailos, az óra farmos pali. Vamos, srácok, Los Candice. Én mondom, mi ez a cerka, vagy mi ez? Mondom, mi? Mi az, hogy nem adta be a Los izét, vagy mi ez? Skibidi toiletet, azt mondta, beadja. 23 milliós Los Candice-es ekkora nyitás, vagy mi ez? Ez nagyon nagy chat. Nem ne üss el, nem tudom ki vagy te. És jöhetne tesó, neked a lavakka, nekem meg a Los Candice. De miért ütöl el? Tesó, óra farming in me. Nem tudom, most nagyon örülök neki. A legkevesebb esély, és a legjobb brainrot most amúgy, mert ezt nagyon fel van hype-olva. Szóval, ja, ennek örülök. És jön valami brainrot, hogy mi ez. Lucky Block, hülye vagyok. Jó, gyertek, Lucky Blockok, szeretlek titeket, gyertek csak, gyere. Jó. Pisti, te is júzolja, hát ha még bekapod. Mekkora Los Candy? Még egy Lucky Block, nem. Reindeer, tralala. Akkor nem lett volna meg a izé amúgy. Gyerünk, valami jó. Brazil. Hát ez rossz. De én már amúgy örülök, már 23 milliós Los Candice. Tesó, most még izélek valamit. Én még fúzolok valamit, akkor én már megkapom minden jót. Csácok, W or L. Az a baj, már nincsen brainrotom, hogy fúzolhatnánk, de amúgy ez nagyon W. Los Candice. Jó, mondjuk ez Naughty, azok ilyen jó brainrotok, de Los Candice, tesó, ilyen nincsen. Fel is vinném majd a második emeletre később, csak most ugye én lent tartom. Csak ezt el ne lopják soha. 3 billióba kerül, srácok, és 12-szeres lák van. Most kell bejönni a Strawberry-nek, jó? Most be fog jönni valami jó brainrot, ugye? Na gyerünk már. Tudom, bízok benne, Szemi. Egy TikTok szahúr mondjuk, 12-szeres lak, ha? Ha már 4-szeres lakba is beadtad valakinek. Na. Los Candice ember. Pisti, bro, what the heck? Ez már nem óra farmi. Még 15 percet. De mit jó, akkor... Az jó amúgy. Ezért most én berakom a 10 milliósat, meg az ilyesmiket. Nem, pont ilyenkor, szemét. Mi? Raining Lucky Block, amikor fogom a izét. Így is van esélye a Los Candice-re, beletom a Los Csicserát, ez milyen jó. Jönnek a Lucky Blockok. De én már nem fogok izélni.
Tudom, látom. De ennyi volt, ezek nem jók. Opa, trakó, blokk. Candy! Ebből egy Candy Los Burritos, Pisti. Ez sima, ebből nem lehet jó brainrot amúgy, de csak nem jó. Dávid, ti most egy szerveren vagytok? Fiald, Miért? valaxi. Los Taco, abból lehet jó brainrot. Ember! A duldulos effekt! De azt nem belépni fel másikhoz. Csak ne izéljetek már. Ember, nehogy együtt legyetek. Hogy majd összeveszetek. Ja. Hoppá, jönnek a lucky blokkok így is. Ez most hagyom végig menni a duldulos effekten, hát ha jön. Jó, pendiloztak volna kívül. Hát azok már nekem bejöttek. Jó, nyatító, felmegy. Nem, jó, nem megy fel. Ebből még lehet jó brainrot. És brainrot? Nem brainrotot akartam mondani. Oh, tesó. Gyere még fel, gyere fel. Kapjanak a szemét. Candy-s izé. Jön a szem is? Nem miért kellett elütnöd? Nem tudom ki vagy. Ma nem lesz izé effektem, vagy mi ez? Nem lesz már helyem, ember. Még pont, hogy volt helyem. Igen, valamit hogy beszélni. Már ugye nem jönnek brainrotok, vagy mi az? Én... Jó, gyere! Kapjon, Öci, adjatok neki a fakot. Azt hittem beadott valami jót, de nem ad be semmit. Mit ír? Nem tudom. Mindegyikből a kutya jött, ember, meg a izé. Ebből egy izét kéne. Santa Hospotot. Meg is fordulok. Megfordulás power. Hát nem hiszem el. De mondjuk ezen van személyeffekt, vagy mi? Ebből bejön egy 6-7, tökéletes. La Grande majdnem! De ez a Carlo, vagy mi ez? Hoppá, majdnem elettem a Diamond izét. Ezt nem akarom. Los Most jött Tortus. rám a szívbaj. Már? Mi az? Most jönnek még lucky blokkok, vagy már nem? Azt a rohadt. Mi van? Csöknyire volt a Six-7, és a Loss. Még egy lucky block. Secret, nem? De, secret. Nekem nem jött. Nekem lejött. Santa Pontos volt 10 milliós! Az jó. Jó! Gyere már, személyes effektet kaphat még. Secret lucky block, de ne engem akarja elütni, ember. De most miért kaptál Secret Lucky? Nem tudom, de én ennek nagyon örülök. Mi? Én már Te kaptatok Secret Lucky blokkot? Csak én kapok mindig, bro. Nem baj. Azt akartam mondani, hogy mindig csak te kapsz. Jó, és Santa Pontos pont 10 milliós van most, gyerekek. Az jó. Nekem most olyan jó érzés ez a 23 milliós. Neked Engem leszel izé. most az egyszer egy gecis. Én is amúgy. Na, nekem ember 1 millió egyértelműen. Igen, amúgy. Jó, végre valamit Mi? nyitottam el. Mi az, hogy Tiri? Be fog járni? Nem áll. Mit? Egyszer egyet. Azt mondja, nézd, vagy valami olyasmit mondod, hogy here is. Here is. Ember, ülj már! Faszom, végül belém csapok. Mi? Very. Beadtál digitálét. Jó, azt hittem már egy effekt van rajta, nem? Ja, nem. Csak goldos. Gyerünk ide, felmegy, akkor lehet még megveszem. Felmegy ide, ember! Így már mennyi izés.
Ha 2,3 millió, még meg... Elszedjük a pap. Jó, akkor még lehet rajta effekt amúgy. 2 amúgy lesz rajta effekt, de talán még lehet. Ott van, kapja effektet. Ott van előtted, kapjon már effektet, ember. Így el kell misszelnem, hogy így nem kap effektet. Így elmisszeltem. Így nem kell. Sorry a lag miatt. Nem baj, Szemi, nagyon nem baj. Miért ennyi lagot csinálsz amúgy? Csak még egy hagyjítossak már valamit prószanítőbe. Most mi jött be? Igen, nagyon... It's new fun. It's so fun. Hát nem fun. Tásó Secret Lucky Blockból még jöhet jó pali, srácok. Amúgy most kezdődött az event, nem? És megveszem a Bulgarinit a lavakka helyett. Minek neked a lavakka? Vagy milyen lavakka? Fuse. De várjál ma, te neked bejött egy lavakka. Nem is jönnek ember. Micsodák, Lucky Blockok nem jönnek. Los Candies a babához. Ti kaptatok Lucky Blockokat? Nem ember, nekünk se jött be, senkinek se jött be. Senkinek nem jött be ember, akkor mi se, akkor ők se kaphattak. Hát de ember, te kaptál Secret Lucky Blockot, én meg nem, szóval lehet olyan. Most Igaz. ők kapnak, mi meg nem. Azok nem tudja megtörténnie. Mert ez egy event azért. Taco. Ja, nekünk most fogja beadni szerintem. Festive Lucky Blockok jön, Festive Lucky Block jön, Nekem nem jön. egy darab. De én itt vagyok bent az izébe, és látom, hogy jön egy darab jön. Ja, hogy úgy érted, hogy belülről még most Be jön. fog jönni, igen, be fog jönni. Ja, igen, most jön. Jó, van, nem tudtam, hogy úgy mondod, hogy most jön. Hogy azt hittem, hogy már rajta van, az bement. Több nincs. Nincs több, de nem jön. Még egy secret! Vagy nem? Ember, az még egy... Ja, nem, ez mythic, jó van. Még egy secret lett volna, jó lett volna. Festív. Hát, ide is jötted volna, igaz? Nem. Eszembe se lett volna. Még egy Lucky Block. Nem, én megvettem. Ja. Most úgy néz ki a pálya, mint a... Magyar stílab. Mi rip? Írtó, hogy rip. A Swaggy Bros elfogyott. Sold out lett. Ember, erre a Los Candies mi van? Mi van? Csak nyitottam. Mondjad már, mit nyitottál? Nyög már ki, mit nyitottál? A Festive Lucky... Amire tudod mennyi az esély? Mi az? Tudod mennyi az esély? Nézd meg a shopba. Már nem tudom mi a neve. Mi az? Nem, 1% van rá, 1%. Ne idegesíts, Mallágyi, az az oxekola? Nem, 1% van rá. Ez a Team MM. No, nézd Ja, meg. tudom már mi az. Az miből nyitottad? Mennyit ter? De mennyit termel? 14 milliót csinálva. Azt tudom. Az jó, nem rossz. Vamos, gyerekek, végre! Én amúgy már teljesen meg vagyok elégedve Los Candies. Én is ember. 2 darab ember. Nincs
Kristóffal lehet olyan trade lesz, hogy ez hit. Milyen 2 darab? Mi 2? Na, én szereztem egy számta, az 10 millió, meg egy 14 milliós test. Tesó, én avval nem trédelem el a Lost Candies-t. Na, már mondtam. Na jó. Na, Szemű, jöhetnek a Lucky Blockok, én úgy érzem. Én is úgy érzem. Ugye, srácok, ti is úgy érzitek? Szerintem indulhat. Szemű papa. Aha, jön egy festív Lucky Block. Igen? Belül látod? Aha. Rainbow-ba? Sima. De nem csak egy jöjjön, vagy már 85. Jó, hát egy már lejött. Akkor egy dúl lefektet. Nem kapott dul effektet nekem. Na, menjen fel, Léci. De miért nem megy fel? Kapott bubblegumot, oké? Én a másik kapott nekem. Menjen már rá egy darab effekt, emből. És valami előtt, bro. És valami előtt. 2 effekt van rajta. De menjen már az enyémre is egy effekt legalább. Még egy effekt. 3 effekt van rajta. Jó? 4 effekt. Na, amúgy az nem rossz annyira. 4 effekt, 10 van. Nem rossz, Pisti, nem rossz. Erre pont vannak ilyen lángcsóvák. Amiket nyitottam. A lopás írja. Még egy festív. Még egy Lucky Block. Anna, Igen, még egy. És még egy. Jönnek a Lucky Blockok. Hát. Lost Lucky Block is. Ja, ezek jók. Pont most jönnek, he. Oké. meg nekem meg oda lett mind. Akkor Johnny Oira. Anna. Ki kell fizetni. 500-200 ennyi. Jó, ezt a 4 effektesből jöjjön valami. Na Kristóf, melyik 100 milliósat adod nekem? Miért? Melyik 100 millió? 14 milliós! Milyen 100 milliós? Azt mondta Pisti, nekem adod a 100 milliót. Én nem is mondtam ilyet. Nekem nincs 100 milliósom. Hát ez a baj, még nincsen. Nem tudom. Gyere, Sonka, hagytam neked egy rakiből. Spam time? Mi az, hogy spam? Azt írja, hogy valami nagyon... Aha, 3 Most azt írta, hogy valami nagyon sok... Most azt írta, hogy nagyon sok dolog fog bejönni. Spam time. Segít felkapcsolta a Covid-ba. Itt vagy bent a vészon, de ezt vidd el, mert még majd egy Lucky Blockod lesz, jó? Kristóf, én nyitottam még egy 14 milliósat, bro! Tesó, te miket nyis? Szép. Végre nyitok valami jókat. Végre egy lesz sokkal. Csak egy Candice-t szereztem ezen az eventen még csak. Hoppá, figyelj. Lost kombi! Ugye? Nem, majdnem. 2,6 millió. Bejött a tung. Az jó. Számtál, Nagyon jó. Nem jött be a tung nekem, hogy bejött? Hát de tungos effekt van. Be kéne jönni. Tényleg van. Tungos effekt. Na, hát be fog jönni, gondolom. Nem tudom, valamiért nagyon van. Jön a Lucky Block. Igen. Jönnek a Egy lap. éjszaka itt jön Batman. Itt van. Nagyon sok jön most egyszerre. Figyelj, jön még egy, azt vedd meg. Ott jön most, ez az enyém. Ó, az egyiken 3 effekt van. Az egyiken van 2. Tegyen meg. Igen. Vedd meg. Jó, kapott egy effektet. Jó, tesó, nem tudom megizéni. De fagyos meg is. Fogom misszelni, mert nagyon laggolok. Jó, Lucky Blockot megvettem. Neki van privát.
Még egy secret lucky block. Majdnem. Jó. Ha megtámadod találni. Szóval, hogy gyere, adok neked egy 4 milliót. Gyere ide a bázis. Az ott mi az? Ott a bázison van 4 millió. Gyere. Lábam után. Az egyik lucky blokkom a 3 milliós van. Ott van, ouch. Azt figyelj meg. De miért van olyan, ami csak 20, 220? Kicsi, nem? 200. Ja, az 2 millió, azt csak a fuse-ban van. Ott bejött a Tung Tung Saur. Ja, nem, lejött. Akkor nem jött le. Nem jött le a túl. Pedig be kellett volna. A lávás van, test. Az jó, az jó. Ne. Hát mondjuk az is 3 milliót termel. De ezt akkor is eladom, mert ez csak Brain Road God is. Ez mi ez? Szar. Mi az? Hát igen, mert lávás meg. Igen, de oda tudtunk szó. Az az ignóban. Na, Roland, te valami jót? Nézd, miket nyitottam én is. Figyelj. 10 milliós, 14 milliós, 14 milliós. Én meg 4 milliós. Nem, 1 milliós. 2 millió. 2,6. Na most van ez a Unity vissza? Ami effektus. Jó, sokkal. Nézd. Azt hittem az azok, hogy nyitott ki ember. Azt mondja, jó, jöhet a másik, jöjjön a másik. Meg kalapos. Mateus. Na, jönnek a lucky blokkok. De amit te miket szereztél, de jó, sokkal ott Lucky block, lucky block, lucky block. sokkal most ott van, az. Amíg majd jön. Na meg te van, játszunk, akkor most akkor nagyobb eséllyel fog idejönni. Figyelj, majd még jönnek, tudod. Hagyja nekem is Lucky blokkot. Szóval akkor vedd meg a középső. Következő zenyi. Srácok, nagyon nagy lucky blokkok ezek. Nem jön? Akkor ezt add meg mindenki. Nekem ma bőven jó van. Gyere, itt van. Várjál, hogy végig megyek. Nyitom a festív lucky blokkokat, srácok. Amúgy ti is itt vagytok, azt elfelejtettem, srácok. Vagy itt a kamera is, azt elfelejtettem. Ha jönnek a rossz Lucky blokkok, akkor én vagyok. Ott a másik a tiéd a túlmondás. Itt sem. Az a tiéd? De 2 van már. Most nagyon sok lost lucky block, meg ilyesmik jönnek. Még jönnek. Még jön sokkal. Még itt van egy ez az. Én már vettem egyet, de itt van a középső, a piros. Én amúgy a simákat annyira nem is akarom megvenni. Amiket nincsen fenn. Csak egyet-kettőt megveszek, az jó van, srácok. Többet termel a pénz. Ha kapnak a pénzt. Hogy van Mekkora? Istenekem, még családod. Kis tiszt. Hát te kijöttél. Lejöttél és elment a repet. Süti. Dávid, te miket nyitottál? Lost Tortoise, ez mi ez a Lost Tortoise? Mi az, hogy one more spam? Mi az, hogy spam? One more spam. Utolsó spammelés. Jöjj, lucky block spam, vagy mi? A Lost Jobs-it azt nyitottam, az mondjuk nem annyira
Jó, de... Rossz volt, csak cítosz. Uh-huh. Mennyit kell? 1,5 sima. Azt add majd akkor. Kell. Azt írta a személy, hogy one more spam, nem snap, spam, az meg azt jelenti, hogy sok lucky block jön be egyszerre, nagyon. Azt hittem már lava secret lucky block. Jó, lucky block jön. Lucky blokkok, gyere sokkal. Most én vagyok. Még trallalélo, trallala is. Tiéd a sár. Tiéd a sár. Varra maradtam rövidnapra. Nagyon laggolok, az a baj én. Srácok, bocsánat, hogy ennyire laggol a tabletem. Ez boldogság. Aj, de nagyon laggol a tabletem. Bocsánat, srácok, én amúgy mindjárt meg is állítom, mert ez nagyon laggol a tabletem. Na, nyitom is, amúgy közben. Nem már. Azt hittem valami jó brainrotokat nyitok. Én ebből a játékban én már soha nem nyitok jót amúgy. Ember előjén van rossz candy. Jó van, tesó, utána meg semmi. De amúgy nem rossz. Ó, 5 millió! Nyitottam egy 5 millió ketteset. Látod? Hát mondd rossz kábel. Jó, de az akkor sem annyira jóna. Jó, én amúgy most berakom a Lost Candies-t a izébe. Mi az a? Fuse Machine-be. Nézem az esélyeket. Mi, Pisti? Tesó, megkapom a Cookie and Milk-it. Van rá esély. Fogadjunk, lesz rá esély. Ó, van rá esély a Cookie and Milk-ire. És a Noel Térára is. Hát nyilván. Á, tesó, ez amúgy meg lenne. Azért szökítik. Tesó, én ezt meg lenne amúgy a Cookie and Milk is amúgy. Mi az, hogy utolsó csettintés? Miért mondta a Szemi? Ez nagyon kevés event így. Megint van 3. Én a Secret Lucky Blockból akarok jót nyitni amúgy. Hát mindegy, menjünk csak el. Abból lehet jót nyitni, srácok. Nincsen secret lucky blokkom, mert nem adta be azt. Persze. Nekem beadta. Ha jön a feszint lucky blokkot, be lehet jönni ide középsőre. Sonka, ott a feszint lucky blokkot, Sonka? Jött még Lucky Block. Ezt nem láttam. Itt a lucky blokkot, meg ott van középen, ahol most kijöttél. Hátad. Figyelj, ott fogják. Még utolsó Lucky Blockok, srácok. Figyelj, mert most rengeteg tudja. Figyelj, Sonka. Megvettem a Nubini Pizzanin is. Srácok, bocsánat, de most nyitni kell, most hiába nyitnom kell. Párat el is fogok misszelni igazából. Sonka, itt van. Fogom misszelni őket, srácok, nem akarom. De akkor nevet meg. Hát de neked itt van. Ez az enyém, a tiéd, meg a tőlem, ilyet nekem. Én a Losztakót hiányolom. Én is amúgy. Tényleg amúgy, hol vannak a losztakók? Még egy secret, ugye nem az? Nem, az már mitikek, ezek már mind csomó mitikek. És erre elit az a szól. Engem is mindig elit. Ja. Miért csinálja ezt a szopófárat? Tudom, téged ennyi van. Nem tudom. Nekem csak 2,
De nem, már nem, most amúgy én nem szállok fel, mert secret, jönnek a Lost Taco Lucky blokkok amúgy. És előtt nem bírok felszállni? Nem bírok felszállni. Én azért nem szállok be, mert jönnek a Taco Lucky blokkok, azt hiszem. Vagy nem? Na. Pedig én olyan... Nem tudod be a semmi semmit. Beszálljak. Én felszállok, már nem tudom, hogy lesz-e levágva. 4 Lucky Block. A 4-szeres Lucky Block. Attól félek, hogy elnék, bejött a Semmi az. szíkert. Remélem nem akkor. Hallod, én a kisakkomon itt vagyok, azt akkor ottan figyelem, hogy bejönne valami jó brainrot. Lehet, hogy most jönnek be jó brainrotok amúgy. Gyorsan, gyere, csináljuk. Azt ne rakd bele azt ne rakd bele. Jókat kell berakni. Ez jó. Bérolt kerülni majd. Ez jó. Bérolt kell. Ez mi? De minden milyen, csak rakhatod bele valami. Nem mi. Az a baj, hogy ez nem mindegy nekem. Ez jó, sok csomag, ezt viszem. Nem baj, nincs. Még így szakáltam. Jöhetne még Nóti, az jó. Voltam jó. Mert abból tudnánk sokat, tudnánk még egy izét craftolni, ugyebár. Ez mi volt, ez nem jó. Nem jó. Nézd, hogy A lávás az mennyit termel az a lávás? No, persze, hogy ilyenkor jön a Nóti. Jó, azt rakd bele, Sonka. A Secret 3 millió. De én nem bírtam elérni a Nótit. Mert pont beleraktam egy láva valamit, nem tudom mi, az lehet, hogy nem termel semmit. Azok gyengék. becsomagolni. A láva raktam be. Jó, haradjunk. Pont az állat alá. Azt rakom, jó, vigyázz. Szóval most nem jön semmi, csak béroltgátok a Secretet. Azt rakd bele, azt nagyon jó. Amikor én fent voltam, jöttek csomó Nóti ide. Csomó cukor. Abból tudod venni Lucky Block. A spórolni. Sonka, gyere gyorsan, gyere gyorsan. Befagyott a játék, és nem bírok felvenni. Micsoda? Úristen, nekem is befagyott. De fagyott a játék. Kőkemény. Nekem... Haza. A Kristóf jött Ott be. van a cukor. Nem jött Hogy így. olyankor jönnek be jók, amikor már beleraktunk. Én 23 milliósan nagyon meg vagyok elégedve, és ez nagyon ritka brainrot. És amúgy ez nagyon ritka brainrot, a legritkább brainrot amúgy. Hogy vigyem majd fel én a cukorkát. Amúgy csomó. Figyelj, azért se fogom, mert most jön be a jó. Hát nem amúgy. Figyelj, most jön be a no, amikor megfogtam a Nóti. Nem, Rainbows-ba ilyen Valamit, valamit lett. Megyünk vissza. Lucky Blockból semmit. Én nem nyitottam semmit a Lucky blokkokból, amúgy még most fogom nyitni majd. Három fejét. Tényleg eladtam, és... Milyen három fejét? Tudod, hogy 6-7 majdnem! Ember, nagyon közel volt a 6-7. Sonka ajándékokat. Csak az, hogy baj, nem tudom végre, hol van a cukorka. Mindjárt dobja még. Már dobta. Itt van erre. Már vannak itt izék, karácsonyi Megtanulom addig. Miért van itt? Medálvás. Na, 5 millió 9 termel a Giftini Spiderini. Oké, jön a Lucky Blockból.
Mi jönnek Lucky blokkok is? Leszpónoltuk. Lészi kapjon be blokkot. Ja, hogy leszpónoltatok, azt hittem, hogy... Izé. Eddig most sincs szokorka. Nincs, hogy vegyem fel, akkor én a többit, jó? De ha valami jó, akkor úgyis odaadom. Amúgy is csak egy nóti. De azt amúgy átadom. Ezt nem akartam megvenni? Ezt beakadtam. Na mindegy, én nagyon jól jártam. Engem beszkemmelt a játék. Na már, mi lett? Ja, most adta be. Most nektek beadott egy festív Lucky blokkot? Mert nekem igen. Lucky block. Plusz Lucky block, az is ki. Jó, mégse, jó, azt hittem már szkemmelt a játék, de nem szkemmelt. Ebből kell valami jót nyitni. Nem igaz. Ja, azt tudtam. Én eladtam az 5 milliósat véletlenül. Mennyit emlett izé? Az még az is jó. Egy a izé is termel Rainbow-ba 2 milliót. Ez jó. Még neked. Nóti, az jó amúgy, a nóti. Megkapod az a nóti. Nóti, az nagyon jó brainrot. Hol még csak? Ott arra. Erre is van. Végre. 100. Itt van Sonka a másik végén. Mennyit van már? Megvan a 300. Még ezt az utolsót. Mi az, hogy még fent is van nekem Lucky blokkom? Azt én elfelejtettem? De miért? Hát eddig még nyitottatok? Ha nem nyitott fel, akkor jó. És akkor ezt spónoltad? Akkor sem. Pont eltűntatok. De srácok, ez nagyon jó videó lesz, ugye srácok? Ja. Jókat nyitottam. Ennyi volt az neve? És a srácok, hát most ki fogjuk nyitni a Secret Lucky blokkot, utána vége lesz a videónak, már csak fél perc és ki lehet nyitni, arany, szóval valami jó brainrotot ki lehetne belőle nyitni, remélem kifogok. Srácok, én is oda is megyek amúgy a brain izéhöz. Óra farmolni akarok megint. Újra. Én 2-t kaptam amúgy, ez még a jó. Légy szíves, hogy kapjak már valami jót. Valami jót akarok kapni. Most már ki lehet nyitnod? Egy 3 millió egyes sporthozpot. Nem rossz nekem. Én most berakom a Fuse Machine, nem amúgy. De amúgy még van luck. Én berakom, mert van luck. Ide indexbe ahhoz kell. Tesó. Miért szkemmelni neked? Nem, tesó, nem fogod. Tesó, át fogsz szkemmelni, mert én meg kiblokkoltalak a BK-nál. Igen, Kristóf. Majd adom? Nem, tesó, az a baj, hogy tudom. Ma 14 milliós a indexben. Nem kell, tesó, nekem. Pisti,
14 millió számlát, 14 milliós és ennyi. Nem, még 14 milliós, meg még egy 14 milliós izé. Valahogy. Ez az én bázis? Nem, ez 14, ez 14, ez 10. Ember, mi mekkora volt már ez amúgy? Ez jó. Rose Candies, bro. Ezen nagyon négy effekt van. Ott van. Itt gyere. Mert ez nagyon ritka. Ez igen. Itt van a sorban ez a Lucky Block. Apa, bocsi, de Dávidka miatt... Én amúgy Apa, bocsi, de a Dávidka eladta az éget. Amik voltak abból a... Mi? Azért, hogy ne tudok. Na mindegy, köszönöm szépen, srácok, hogy már nézitek ezt a videót, ha tetszett, nyomzik lájkot, iratkozzatok fel. Én Kristóf voltam, addig is sziasztok!